6 lába van, és mégsem botlik meg. Mi az? Hát a hangya. Mi mindenütt ott vagyunk, mindent látunk, hallunk, épp ezért mindent tudunk a természetről. Az embert is behatóan tanulmányoznánk, de sajnos az ilyesmit a kétlábúak nehezen tudik. Itt az ideje, hogy megosszuk veletek azt a rengeteg tudást, amit a hangyabolyban évmilliók alatt felhalmoztunk. Hangyák mindent tudnak. Majdnem mindent. Mi hangyák sok millióan élünk együtt. Építkezünk, táplálékot szerzünk, gondozzuk az utódainkat, jövünk, megyünk, rengeteg dolgunk van. Felmerülhet a kérdés, hogy tudunk ennyien együttműködni. A válasz egyszerű. A tökéletes szinkronizáció. Egy hullámhosszon vagyunk. Az élővilágban a szinkronizáció ilyen tökéletes formában nyilván csak a mi kolóniáinkban található meg, de azért mások is próbálkoznak vele. A csoportban való létnek ugyanis rengeteg előnye van, de csak akkor, ha a csoport tagjai képesek egymásra hangolódni, különben csak káosz lenne. És mi hangyák aztán tudjuk, az nem vezet sehova. Egymásra hangolva. Az egyik legnagyobb előnye a nagy csoportokba való tömörülésnek a ragadozók elleni védelem. Sokkal könnyebb dolga lenne a fenevadnak, ha csak egyetlen áldozatra összpontosíthatna. Nehéz lehet egy valakit kiszúrni a tömegben, ezért az egyedülálló állatokra hajt. Ezek a godák békésen pihennek, de amint veszély közeledik, azon nyomban egyszerre és egy irányba rebbennek fel, mintha csak megtárgyalták volna. Erre persze nem volt idejük, és a beszélgetés sem az erősségük. Valami más képesség hozza őket ilyen szinkronitásba. A madárvilágban a seregélyek a legismertebbek a nagy tömegben való mozgásukról. Még a nevük is innen ered. A kétlábúak tartanak tőlük. Hatalmas károkat tudnak okozni a termésükben. Az emberi madárkutatók több mint 100 éve felfigyeltek sok ezret számláló csapataikra. Meg akarták érteni, hogyan képes ennyi madár ilyen összehangolt mozgásra. Még azt is felvetették, hogy közös gondolataik vannak egyszerre. Persze ez nem igaz. Valójában az egyes egyedek érzékszerveiket használva megfelelő távolságban próbálnak maradni egymástól, miközben a többiekhez igazítják mozgásukat. Szó sincs központi vezérlésről. Ha jön egy ragadozó madár, nem kell, hogy mindenki észrevegye. Bárki kezdeményezheti a mozgást, megadhatja az irányt, lehet irányított és irányadó. A vízben is találunk példát a tömeges együttmozgásra. Mi hangyák ugyan kerüljük ezt a közeget, de azért megvannak a forrásaink. Tudunk a harrajokról is. Veszély esetén már pedig a vadászó makrélák kétségtelenül annak minősülnek, a rajban úszó halak összébb húzódnak, még inkább megnehezítve a fenevadak dolgát. Viszont így a hiba lehetőség is nő. Ezért alakul ki a káprázatos örvénylés. A csíkos harcsák, bár felnőttként magányosan vagy kisebb csoportokban élnek, fiatal korukban rajokban mozognak. Ezek a kis szinkronúszók ugyanis még könnyen táplálékul eshetnek a ragadozóknak. Innen is látszik, mennyivel biztonságosabb csapatban tartózkodni. De nem a ragadozók elleni védelem az egyetlen oka az élőlények egymásra hangolódásának.
Tegyük fel, hogy 3 évig fejlődünk azért, hogy utána egyetlen napig élvezzük a felnőtt korral járó legjobb dolgot, a szaporodást. Ilyen esetekben nem árt, ha ezen a neves napon nem vagyunk egyedül. A tiszavirágok jól ismerik ezt a helyzetet. Ezek a kérészek rendjébe tartozó rovarok ugyanis 3 évig tengetik mindennapjaikat a Tiszában lárvaként. A mederfalba fúrják magukat, és innen szűrögetik ki a vízben lévő apró, szerves törmelékeket. Eddig egész nyugisnak tűnik az életük. Növegetnek és néha vedlenek, de leginkább csak táplálkoznak. A lárvák egy szép nyári délután az utolsó vedlés során átalakulnak kérészekké. És kezdődik a hajsza. Mindenki párt akar magának, és nincs vesztegetni való idő, a tiszavirágok ugyanis néhány óra múlva elpusztulnak. A nőstényeknek még a peterakást is be kell ittatni a szoros napirendbe. El kell ismerni, szép teljesítmény összehangolni a 3 év lárva élet utáni átalakulást, és egyetlen napra időzíteni a néhány óráig tartó felnőttkort. Mondjuk rovarokról van szó, nem hiába, rokonok. A növényekről nem sokan feltételeznék a szinkronizációra való képességet. Mi viszont szeretnénk kiállni mellettük. Elképesztő dolgokra képesek. Ez a zsiráf itt első pillantásra egészen jámbornak tűnik. Mondjuk nem egy hangyatársунkat tiport a halálra, az biztos. Képzeljük el, hogy akáciák vagyunk. Ugye milyen félelmetes, valóságos ragadozó. Az akáciák, ha harabdálni kezdik őket, növelik a leveleik csersav szintjét. A csersav kedvezőtlen hatással van az állatok emésztésére, nagy mennyiségben mérgező is, emellett keserű. Így egy idő után jelzi a növényevőnek, jobban teszi, ha odébb áll. De az akáciák egymást is figyelmeztetik. Ha fogyasztani kezdik őket, egy olyan anyagot termelnek, amely a szél útján eljut akácia társaikhoz. Azok aztán veszik a lapot, és rögtön nekiállnak csersavat termelni. Láthattuk tehát, hogy az egymásra hangolódás rendkívül hasznos lehet a ragadozók elleni védelemben állatoknál és növényeknél egyaránt. És hogy még a szaporodásnál is kifejezetten előnyös. Van viszont egy faj, amely egész sokra vitte szinkronizációs képességével. Mondhatnánk, hogy még nálunk, hangyáknál is többre, de nem mondjuk. Nem csak viselkedésükben, de érzelmileg és élettanilag is képesek egymásra hangolódni. Az emberek. Egészen kicsi korukban képesek a szinkronizációra. Olyan egyszerű dolgokban is megnyilvánul ez társadalmaikban, mint a mosoly. Ők maguk is mondják, a mosoly ragadós. Ha találnak egy közös eszmét, márpedig olyat bárhonnan előhúznak, mert ez a dolog lételemük, akár egy teremben ülve, akár az utcán menetelve, egy hullámhosszra kerülnek. Arról nem is beszélve, mi történik velük, amikor elkezdenek tapsolni vagy táncolni. A közös éneklés, a zene, a dobszó mind-mind tökéletesen össze tudja hangolni őket, nem csak viselkedésükben, de érzelmileg is. Az ember evolúciója során nagyon fontos volt az egyedek összehangolódási képessége. Csak így lehetett képes benépesíteni a Földet hatalmas civilizációival. Nem meglepő hát, hogy egészen kifinomult szinkronizációs képességeket figyelhetünk meg egyik legközelebbi rokonánál, a csimpánznál. Akárcsak az ember, ez a faj is nagyon szociális, bonyolult szerkezetű, nagy csoportokban él.
A csimpánzok nem csak növényeket esznek. Arra most nem beszélnénk, hogy alkalmanként mi is ott vagyunk az étlapjukon. Átlagosan havonta egyszer vadászni indulnak. Sokféle állatot ejthetnek el. Erdei antilopot, disznót, de akár más majmokat is. Jelen esetben egy kolobuszmajmot szemeltek ki. A vadászat pedig nagyon összehangolt módon zajlik, mintha előre megtervezték volna. Néhányan a talajon haladva, mások pedig odafent űzik az áldozatot. És vannak, akik a menekülési útjába helyezkednek. Miután elkapták, megosztják egymással a zsákmányt. Ilyen magas szintű csapatmunkához nélkülözhetetlen a szinkronizáció. El kell ismerni, akadnak egy páran az élővilágban, akik majdnem olyan jók az összehangolódásban, mint mi. Majdnem. Összetartunk, segítünk egymásnak, és kíváncsiak vagyunk a világra. Minden érdekel minket, ami él és mozog. Tartsatok velünk legközelebb is. És ne feledjétek, a hangyák mindent tudnak. Na jó, majdnem mindent.